Sziasztok, üdvözlök mindenkit a Dodge Charger következő epizódjába, a 97. rész, ami lesz azt mondja, az első ablaktörlők, lapátok. Okés. Na majd meglátjuk. Mik is vannak itt. Na. Ez van irányjelző, hogy mik ezek, nem tudom. Na jó. Azt mondja, hogy kellenek 2 ilyen. És 2 ilyen. Egyelőre. Azt mutatja, hogy van egy ilyenünk. Ahhoz kell tenni egy ilyet. Gyanús ez nekem, hogy ez hogy is működik. És nem tudom, hogy pontosan melyik az az, ami. Ja, right, oké. Azt mondja, right. Az right, oké, de hogy melyik a right, ebből nem tudom. Akkor a left kell. Mert szerintem ez a left. Szerint nem. Ez a left. Ez a left. Aha. Ez meg a right. Jaj, nagyon nem szeretném vagy eltörni. Szóval ez van. Viszont ott van 2 kis nút, ahol be lehet tolni, de viszont nem nagyon akarja a betolást. Nem. Na, majd most talán. Na, bent van. Majdnem. Még nincs bent, valami nem jó áll.
Így tesszük, nem tudom majd mindjárt. Szuper, na most jó. Jó. Oké, na. Oké, akkor ezt ide tesszük. Kész. Tehát ezt nem kell becsavarozni semmi, csak oda beletesszük. És le van tudva. Ja, várjatok, mert elő kell akkor venni megint a testet. A kis testet. Így. És kell a két ablaktörlő. Tehát akkor egy ide. Nagyon nem akar. Azt mondja, hogy aha, jó, tehát akkor gyere vissza ki. Nézzük meg, hogy melyiket csináltuk a right-nak. Ez a right. Igen. Viszont ha ez a right, akkor itt egy kis így. Aha. Basszus. Én annyira fosok, hogy benyomni, de na, szuper, hogy na, szuper. Szóval ez egy kicsit eláll. Ez fajnú fölfekszik. Ez meg nem. Ezen valamit alakítani kellene. Hogy ha nem tudom. Talán most már. Ha így se jó, akkor nem. Hát ja. Így se akar felfeküdni. Így sem akar felfeküdni. Na, hogy fasza. Jó, hát ezek nem fognak elektromosan működni, szóval oké, kész. Következő kész. Most venni kell a többi alkatrészt. Akkor ezt most megint elhelyezzük. Innen. Visszatesszük a alvázra. Tehát jön ez az elem. Igen. Ez a kettő műanyag. Ilyen műanyagokat már raktunk be a felső részébe. És kettő milyen CMS csavar. Tehát ilyenek már vannak benne, még amikor a egyik részbe kellett a motorteret csinálni. Akkor kinyílnál. Úgy. Tehát azt mondja, hogy így ide beteszünk egyet. Itt a lényeg az, hogy
így, hogy ezek a pöckök így oldalra nézzenek. Így. Aha, hogy ezek így, és akkor ezeket egy-egy csavarral oda fogjuk rögzíteni. Szomszédnak a haverja, vagy a főnöke, vagy ezt se tudom. Aha, na, te menj oda bele. Ahogyne. CMS az. No, nem merem meghúzgálni. De annyira meghúzom, hogy azért nem mozogjon. Ti. Így. Jó, kész. Ez ennyi volt. Következő lépés. Ezt be kell szerelni, és mindent föl se használunk. Ezt csak be kell szerelni itt látjátok a főkaszniba. Azt mondja, kell hozzá RMS csavar. És akkor megint elővesszük a kasznit. Basszus gyerekek, hát nem gyenge súlya van. Az ott jó is, az megtámaszza, igen. És ezt, ha jól látom, ide be kell szerelni. De az, hogy nem látom, mert aha, így. Tehát ez megy oda. Ez meg ide. Ahogy oda, ez meg oda. Így. Szóval ezek meg mennek oda. Remélem benne maradt a kamerába. De szerintem igen. Úristen, ilyen csavarral? Hát ezzel elő kell vennünk a... Biztos, hogy ez kell ide? RMS csavar. Mutatom, srácok, mutatom. Ilyen pici csavar. Ilyen pici csavar. Srácok. Ezek nem gyenge csavarok. És lehet, hogy most már igen, így lehúzom, akkor amennyivel jobb lesz a oké. Jó, de mondom, most rátesszük a tetejét, a motorháztetőt, de nem tudjuk rátenni a motorháztetőt, mert a másik két ilyen csavar az itt van. Aha.
Na jó, srácok, okés. Akkor ennyi. Jövök a következő része. Sziasztok!